A nem túl vidám témánk ez, de ehhez sajnos lassan hozzászokhatunk, ami a pedagógus pályát illeti. A fővárosban elég komoly események történnek, mondhatom akár jelen időben is, e téma kapcsán, és ugye az egyik fő kiváltók most ez a státusz törvény tervezet. Mi is csatlakoztunk ehhez a tiltakozó akcióhoz. Ki milyen módon, valakik a sztrájkot vállalták be, voltak, akik pedig csak a szolidaritásukat fejezték ki. Azzal a szándékkal, hogy ez a tervezet, mert lényegében még tárgyalások zajlanak ennek a tartalmi elemeiről, ez olyan módon változzon, hogy kedvező legyen a pedagógusok számára. Tehát itt még egy sor kérdést nyitottnak látunk, van is erre megegyezési hajlandóság a szereplők részéről, meg külső presszió is az Európai Unió, mint részben béremelés finanszírozó intézmény részéről. Bízunk abban, hogy ez pozitív módon fog változni a pedagógusok érdekeit figyelembe véve. Kicsit menjünk végig a tervezett pontjain. Hát nagyon sok olyan szegmens van, amit bizony komoly kritikával, illetve akár a PDS, akár bármely pedagógus. Igen, tehát amik a leginkább vitatott pontjai ennek a tervezetnek, azok egy része tapasztalható a versenyszférában. Tehát adott esetben a infokommunikációs eszközöket a munkáltató vizsgálhatja, tehát most valaki mondjuk egy értékesítő cégnél van, navigációs nyomkövetéssel mondjuk joga van a munkáltatónak mindezt figyelemmel kísérnie. Nálunk is nyilván azok az eszközök, amelyeket mondjuk a tankerület bocsájtott a rendelkezésünkre, azokkal semmi probléma nincs, ha erre a munka ellenőrzése folytán betekintenek. Inkább a magánélet területe az, ami egy érdekes kérdés, ez nincsen világosan szabályozva a törvénytervezetben. A legóvatosabb hozzáállás az, hogy ez egy kodifikációs eljárásnak a része, hát reméljük, hogy ez így is marad. Ez az egyik pont. Nem tudom, a másik, ami még ugye viták tárgyát képezi, a teljesítményértékelés. Ugye ott is nehezen lehet objektíven mérni azt, hogy most milyen körülmények között, milyen hozzáadott értékek mellett dolgoznak az adott munkavállalók. Aztán ugye még ami esetleg komoly vitákat gerjeszt, az a munkavállalók kapcsán a felmondási idő, illetve a közalkalmazotti jogviszonyról a lemondási idő. Itt is a jogszabály egyelőre feltételes módban fogalmaz, tehát 6 hónap az a intervallum, amire ez kiterjedhet, illetve a negyedik olyan súlyos kérdés, ami még sok vita tárgyát képezi, az a szakszervezeti érdekvédelem köre. Jelenleg ezt egy 10%-os reprezentációs körhöz kötik, ami azt jelenti, hogy ha most nézzünk 120 ezer pedagógust, akkor 12 ezer fős tagsággal kellene bírnia az érdekvédő szervezetnek, így már országos érdekvédelmet nem tud ellátni, hogyha ez a jogszabályba így kerül rögzítésre. Sokan teszik fel a kérdést, hogy bosszú ez? Nem tudom. Tehát gyakorlatilag volt, aki persze bosszú törvénynek hívja, de én nem gondolnám, hogy emögött lenne egy ilyen szándék. Inkább mert a jogalkotónál azért van egy olyan félelem, és beletesznek olyan elemeket, hogy mondjuk a tantestület 50%-a lehet akár óraadó. Ez a maradókra nyilván egy többletterhet jelenthet. Illetve egy olyan passzus is van benne, hogy akár az alsófokú oktatásban lehet képesítés nélkül, vagy diplom nélkül ilyen tevékenységet folytatni. Ez ilyen visszaidézi a régi idők szellemét, a képesítés nélküli tanítók korát. Tehát ez nem érdeke az államnak egyébként jelen helyzetben. Inkább mindezek a kiskapuk pont a majdani munkanélküliség, vagy a pedagógus hiánynak az orvoslását hivatottak szolgálni. Én azt látom ebben. De elképzelhető, hogy van mögötte szándék is. Hát erről viták folynak, ez egy szubjektív eleme ennek, meg nem is lényeges. Lényeg az, hogy minél jobb megállapodást tudjanak kötni a szakszervezetek. Ha próbáljuk pozitívan nézni, akkor állíthatjuk azt, hogy nyilván a kormány érdeke is az, hogy megpróbálja enyhíteni a pedagógus hiányt, próbálja kezelni ezt a nagyon fáj és nagyon nehéz szakpolitikai kérdést. Ugyanakkor itt telefonon egyeztettünk, akkor én kitértem arra is, hogy nem biztos, hogy ez segíti azt, hogy például a pályát elhagyóknak a más szegmensen eltöltött évei nem számítanak bele az életpálya modellbe.
Így van, tehát erről is van vita, nevezetesen, hogy most ha valaki más munkakörben töltött el munkajogviszonyt, vagy mondjuk gyesen, gyeden tartozott, vagy mondjuk hosszabb ideig táppénzen volt, ott a jogosultsági lehetőségek azért kicsit csökkennének, illetve ami még egy ódium, az a jelenlegi tiltakozásnak a módjai, hogy petíciót azt több mint 20 000 írták már alá, illetve most a pontos számot én csak az egy héttel ezelőtti adatokhoz tudnék kötni, az egy 4700 főnyi pedagógus, aki nyilatkozott a jövőbeni pályaelhagyás lehetőségéről. Na most ugye ez elsősorban Pesten lehet veszélyes, mert ugye ott számos munka lehetőség áll rendelkezésre, illetve Nyugat-Magyarországon, ahol ugye esetleg ki tudnak menni, de azért ha ez a realitás talajára ér, akkor az egy nagyon komoly kihívás lesz mindenki számára, aki ebben szereplő ebben a történetben. És kicsit kanizsolyasítva, a BLG-ben mennyien, hányan álltak az ügy mellé? Az érdekes ez a kérdés, mert a szimpatizálók köre az lényegesen magasabb, mint a ténylegesen résztvevőké. Ez ugye mindig így szokott lenni, mert hát ez mindnyájunkat érint, és tényleg egy szakpolitikai kérdés. Akik a sztrájkot vállalták, ugye, ami ma már nem egy egyszerű helyzet, az egy, megközelítek 17 fő. A 32-en fejezték ki a szolidaritásukat mellettünk, és hát lényegesen többen szimpatizálnak, de tényleg nagyon optimistán bízunk abban, hogy ez majd nyugvó pontra jön ez a kérdés. Most azok a hírek is, amik itt az EU-s finanszírozás oldaláról érkeznek, azok is biztató fejleménynek tűnnek. De ez nem egy egyszerű kérdés, és nem egy egyszerű történet, az biztos.